Csolnoki Ferenc Kórház volt a pályázó. A pályázati anyagban pontosan meghatározottan kellett benyújtanunk, hogy milyen célra kívánjuk felhasználni. Ebben voltak olyan életmódváltó programok, előadássorozatok, amik egyrészt mozgásos programok, másrészt mentálhigiénés programok, különböző korosztálynak. Természetesen benne van a tanácsadás, ami az irodának alapvető feladata kell, hogy legyen. Törekedtünk arra, hogy nagyon-nagyon széles legyen az a lehetőség, amit tudunk kínálni. Itt a túráktól, gyalogtúráktól, a gyógynövénytúrákon át, a holisztikus szemléletet tükröző előadássorozatokon keresztül, egy kicsit kitekintve más jellegű, modernebb, elhivatottabb, elvontabb előadások irányába is. Mindenki megtalálja a számának megfelelő elképzelést, illetve hogy maradjon meg valami olyan információ, ami miatt az iroda felé fordul. Ilyen módon továbbiakban is tudjuk irányítani és befolyásolni az ő egészségét, illetve hát a döntését, hogy keressen minket. Melyek azok a legérdekesebb programok, amik nagy sikert arathattak, és amiről mindenképpen érdemes beszámolni a program kapcsán? Hát nagyon sok ilyen programunk volt, mert gyakorlatilag megvalósítani mindegyiket tudtuk. Volt, ahol nagyon nagy nehézséget okozott a lakosság mozgósítása, és természetesen voltak rossz tapasztalataink is, de ezek a programok elsődlegesen a szűrések voltak, amiket nagyon-nagyon eredménnyel és nagyon sikeresen tudtunk elvégezni, mégpedig egy olyan csúcs technikával rendelkező szűrőkamion segítségével, amiben CT vizsgálatot, hasi ultrahang vizsgálatot is tudtunk végezni, EKG vizsgálatot, ezen kívül egyéb munkaállomásokat állítottunk fel, ahol légzésfunkcióvizsgálat, szájüregi szűrés, szemfenékvizsgálat, tanácsadások, mentálhigiénis tanácsadások is szerepeltek, mindemellett még természetesen állapotfelmérést is végeztünk. 9 településen tudták biztosítani ennek a speciális szűrőkamionnak a működéséhez szükséges feltételeket, hiszen önmagában a parkolás is egy meglehetősen problémás dolog tudott lenni, úgyhogy biztonságos körülmények között a lakosság is ezt igénybe tudja venni, illetve még ezeket a szűrősi állomásokat is ki tudjuk alakítani. 20 települést érintett a szűrés, tehát mindettől függetlenül, hogy 9 helyen állt fel a kamion, tájékoztattunk minden egyes települést, nagyon nagy segítséget kapva az önkormányzatoktól, hiszen a csatolt települések lakosságát ők akár még szórólappal is értesítették. Nagy tanulságaink is voltak természetesen, hiszen szembesülnünk kellett azzal, hogy rendkívül sok feladatunk van a lakosság felvilágosításának a terén, különösen olyan vonatkozásban, hogy nem tudtak sokan különbséget tenni a szűrés és a kivizsgálás tények között. Ebből aztán természetesen adottak is, hát nem mondom, hogy konfliktusok, de hát volt, akinek el kellett mondani, hogy ez nem az a hely. Tehát egészséges embereket vártunk ezekre a programokra, nagyon nagy eredménnyel több mint 1300 embert tudtunk szűrni. A programmal kapcsolatban mi az a fontos körülmény, amire mindenképpen fel kell hívni a hallgatók és az érdeklődők figyelmét? Hát a legfontosabb az, hogy ezekkel a lehetőségekkel, amit az iroda tud biztosítani, és térítésmentesen biztosítja a minden hozzánk forduló számára, élni kell ezekkel a lehetőségekkel. Olyan nagyon-nagyon sokat tudunk segíteni, és személyre szabottan tanácsot adni, hogy érdemes mindenképpen keresni minket. Nagyon fontos lenne megemlíteni, hogy minden egyes programunk, akár a mentálhigiénés, akár a drogprevenciós program, vagy kiállítások szervezése, az esélyegyenlőség biztosításával, illetve ennek az elérhetőségét biztosítani akartuk mindenki számára, minden hátrányos helyzetű társadalmi csoport számára is, és ez meg is valósult. Épp úgy kiállítás látogatása vonatkozásában, mint dohányzásról, alkoholról leszoktatás, csoportos foglalkozás kérdésében, vagy mentális problémák megoldásában. Mit lehet elmondani a folytatásról, a jövőről? A jövőről annyit lehet elmondani, hogy az iroda tovább működik. Egyenlőre kicsit bizonytalan a jövő, azt tudjuk, hogy erre az évre még a finanszírozást megkapjuk, és ilyen módon az irodában a tanácsadásaink tudnak működni. Nagyon-nagyon szeretnénk, hogyha az iroda továbbiakban is a prevenció, az egészségfejlesztés módját tudná folytatni, és az ezekkel kapcsolatos feladatait végezni. Semmiféleképpen nem lenne célszerű elmozdulni egy úgynevezett fehérköpenyes EFI irányába,
prevencióba, mert akkor megint a prevención nem lesz hangsúly.